Nem macskám? Így a szemem nem. Vég. Ott ide. Neked. Mozogjál, ember! Persze, nem tudod elvizni. Igyekezz, már nem bírom tartani, elég fordulni a homokból. Hóroget. Na. Jó lett a... Nem érdekes, mit csinálsz? Ne idenek dobjál! Gyere! Psz. Gyere ne! Hé! Hé! Kanlai! Kammarci. Értem, mit meg nem csinálsz te? Nem értem meg. Egyáltalán nem viszem meg őt. Seppedem egyszer a munkámat végezze. Nem iszod meg? A munkámat végezze meg. Nem iszod meg? Valom meg őt. Nem iszod meg? Elöntöm. Né. Leteszem oda neki. Né. Megőszegedek. Egyszer végezem el a munkámat, barát. Amikor elvégezem a munkámat, meg. Halám, hogy szeretsz? Még egyszer feküdj bele a hóba. Nem szeretsz? Nem? Nem vagy oda? Nem szeretsz, mi? Nem szeretsz, mi? Még egyszer, na. Csúrdin, halám. Nem veted le, fasz. Nem hiszem. Ha levetkezel, dögöljek meg, hanem 2 liter bort adok otthonról. 2 perc. 2 perc, 2 perc. 2 perc. 2 perc, 2 liter bort. Melyik dobó? Feküdj bele a hóba, mosdodj meg! Mozogjál! Akció indul, hát! És kiállsz nem, áu! Áú, Laci, ne! Áú! Fordulj, hasonló. Törös más! Egy órát nem állok. Megmondtam 2 perc. Filmeztél volna a legyet, Hello. Még egyszer. Áu! Áú, Laci, ne! Ha torkodsz a katából. Elszabadok ki. Arra buszákot. Csinálj ember. Na. Csinálj. Kiállj el. Áú, Laci, ne! Kokolái! Canapé broha! Laci, ne! Ki a gazdál? Lajcsi! És utána macskám. A legelső macskám. És utána Lajcsi. A macskát nem adnám semmi. Jaj, a macskámot nem adom. A macskát meg is halnék. Az életem a macskái. Az életem a kicsi életem a macskái. Laci, ne! Áú! Egyáltalán most fekszed bele megint a hóba. Így feledünk meg. Tanulunk. A rendre. Fasszám. 14 voltam éppen. Ide meg millicek. Ide már átkozott millicek. Ide meg gyönge karaimra. Ide már látszott, mert ne tegyetek. Áú! Áú, Laci, ne!